Mitől volt ez az óvoda más, mint a többi? Miben tudott ez az óvoda többet nyújtani egy roma gyermeknek? Speciális volt a helyzet, és a speciális helyzetre mindig speciális módszereket kell keresni a megoldásra. Ugye ezeknek a gyerekeknek otthon nem volt, miután nincs munka, nincs megfelelő külön ágy sem, tehát csak ingyen és térítésmentesen, de mindent, az ágyneműtől, a benti ruhától, az élelemig ingyen. Ez a legfontosabb, amit ma nem hajlandók elismerni. A másik, hogy a cigány és a magyar kultúra párhuzamos és egyidejű, és ezt tartom a legfontosabbnak. Hogy a cigány kultúra is fontos, de a magyar kultúra is, mert ebből lesz majd egyszer egyetemista. Tehát az elvárások ugyanolyanak legyenek, mind a kettőt tudni. Ezért csak cigánypedagógusokat használtunk, a szülőket választottuk ki a segédmunkára, és egy nagy családként próbáltuk úgy nevelni, mint a magyarok, hogy feleljenek meg minden elvárásnak, és ez merőben más. Van gyümölcse ennek a kezdeményezésnek? Ugye? Hogyne, 94-95. Ez 93. február 21-én indult el. Igen, van gyümölcse, sok diplomás, igen, sok diplomásunk van, sok érettségizettünk van, közülük szoktuk kinevelni a diplomásainkat is, és van gyümölcse, de kisegítő iskolás egy se lett, a 8. általános a 90%-a befejezte, a 10%-a azért nem, mert kiestek az én látókörömből, és nem volt lakás, menekülni kellett, vidékre kellett menni, tehát sőt, több mint 10%-a eltűnt. De akiken tudtunk segíteni, és tanódarendszerben visszajöhet az iskolából hozzánk, ugyanúgy eszik délután, ugyanúgy tanul délután, és ugyanúgy gondoskodunk róla, akkor szinte csak aludni jártak haza, akkor így már lényegesen könnyebb volt, és ez teljesen más a magyar oktatástól eltér. Ugye 16 és fél éve működik ez az óvoda. Nem fáradt bele ennek az óvodának a vezetésébe? Ugye évről évre ugyanazokkal a problémákkal találkozott, sőt, azóta ugye romlott is a romáknak a helyzete. Tehát, hogy sokkal rosszabb lett a helyzet, és nagyon elfáradtam, depressziós lettem, pánikbeteg lettem, és már nem pályázok. Régen még pályáztam, de olyan lehetetlen rendszert épít. Szóval nem számítanak a tudásunkra. Az oktatás úgy próbálja megoldani a cigányoktatás kérdését, hogy nem kérdezi meg azokat a szakembereket, akik látnák, hogy ezt hogy kell csinálni, programokra, módszerekre, adminisztrációra, rengeteget lehet pályázni, de oda, ahova igazán kéne a pénz, nem. Na most ezek a gyermekek, akik most is oda járnak az óvodába, hogyan tudnak felkészülni így az életre? Hogyan tudnak így majd hasznos tagjaivá válni a társadalomnak? 100-szor nehezebb, mint a kezdet-kezdetén. Pontosan azért, mert ez a második, sőt már a harmadik generáció, aki munkanélkül nő fel, és már nem is látják, mi az, mint az én szüleim, vagy az én testvéreim, hogy dolgozni kell. Mit magyarázzak, hogy dolgozni kell, mert akkor leszel tisztességes, becsületes. Olyan katasztrofális a cigányok helyzete, hogy én borzasztóan csodálom, hogy nem csináltak forradalmat. Borzasztóan csodálom, és annak köszönhető, hogy a magyar társadalom szétszedi a cigány értelmiséget, nem hagyja, hogy egység alakuljon ki, egymás nyüstölésére, egymás bántására fecsérlik a politikusaink, meg az okos embereink a saját energiájukat. Ma addig nem kell egységet kovácsolni és egyszerre fellépni, addig a cigánypénz, csak addig cigánypénz, amit külföldnek elmondhatjuk, hogy ennyit költöttünk a cigányokra, és íme nem lett belőlük semmi. Tehát amíg az egység meg nem teremtődik, mint 50 év alatt, mennyire szerencsések voltak a feketék. Nálunk ez nem tud kialakulni, és tudatos szerintem az országban. Magdi néni, mire a legbüszkébb az életében? Én nem hiszem, hogy büszke vagyok. Én inkább szomorú vagyok, és nem érzem eredményesnek, meg sikeresnek magam, mert sokkal többet kellett volna csinálni. Nem lennék depressziós, és nem lennék pánikbeteg, ha én büszke ember lennék. Mit csinált volna akkor másképp? Azt nem tudom, hogy mit kellett volna másként csinálni, csak valahogy sokkal többet kellett volna, még többet, még erősebben, hogy egy még nagyobb magot létrehozni,
és lehet, hogy kellett volna egy picit foglalkozni azzal is, hogy összefogni ezt a széteső vezető réteget, aki csak arra jó, hogy egymást bántsák. De nem vagyok büszke, sok diplomás köszönheti a mi intézményünknek a sikereit. Vannak középiskolásaink, sok szülőnek tudtunk segíteni lakáshoz jutni, baráti kapcsolataink révén. Sok szegénynek mutattunk példát, és próbáltuk kiemelni őket, de ez kevés volt, nincs még itt a Kánaán. Van követője a családban, vagy ismerősök közül, akik hivatásukban, mentalitásukban hasonlítanak erre? Hát a Krisztina vette át, a nagyobbik lányom vette át az intézményt, nekik nagyon fontos, hogy ez ne halljon meg. Szerintem hamarabb el fog szegényként fáradni, mint én, mert látja már a gondokat, meg hogy mennyire nem segítséget kap, hanem inkább ütköztetik, ellenőrizik 100-szor, lényegesen többször, mint bárki más. Kolléganők is vannak, de amikor azt mondtam, hogy jó lenne, ha valaki elvállalná a vezetést, akkor azért lett a lányom, mert senki más nem vállalta el a kolléganők közül, mert ha nekem kell megteremteni, mondták, a pénzt arra, hogy ez működni tudjon, akkor ezt nem tudjuk felvállalni, és naponta menni, verekedni, őrjöngni, kiabálni, nem vállalták fel. Önök az Országos Cigány Önkormányzat Életút című magazinját látták. Műsorunkkal kapcsolatos észrevételeiket várjuk a 1074 Budapest, Dohány utca 76-os postacímünkre, de telefonálhatnak is a 789 45 94-es vezetékes telefonszámon. Köszönjük figyelmüket, viszontlátásra!